Üdvillő módon mindenkinek! Egy gyönyörű szép napelem tesztet akarok itt végrehajtani. Hát nem tökéletes a napfényünk, de azért nem is mondható rossznak itt téli időjárási körülmények között. 420 wattos Topcon bifacial. Ide van állítva szépen az ajtóhoz. Műszer már rajta van természetesen. És mértünk egyet, amint az látható. 387 watt, 38 voltos maximum feszültség, 10,9 ampere, üres járat az 40,3 volt per pillanat, és érdekes módon az árlati áram megegyezik a munkapontival. Na hát ezt a 38 voltos munkapontit ezt nem fogadjuk el valóságnak, semmi szín alatt se, ugyanis az nem lehet valóság. Hát van egyébként a görbe. Túl sokat nem látunk rajta, de hát ott van. Túl függetlenül is ott van a két mérés, az egyes és a kettes mérés, 387, 389. Tehát ezek a friss méréseink, ilyen időnk van, felhő nincs, alapvetően viszont párás a levegő, tehát nem tökéletes. Hidegnek viszont nagyon jó hideg van, az egy szetény. Úgyhogy nézzük meg, hogy mit produkál most ez a dolog, hogyha egy MPPT-hez akarom ezt csatlakoztatni, illetve egy olyan kísérletem is lenne még, hogy megfordítom a napelemet. Ugyanis hát ennek a hátulja is termel, azt ígérik. Szóval nézzük meg először azt, hogy ha teljesen átfordítom, valóban lesz ott valami fény elnyelődés, vagy csak egy ilyen duma gyakorlatilag. Na kérlek szépen, körbejárta a napelemet a nap. Hát igen, a kábelek ott mennek előtte, igen, mert persze ott még vannak felfogató állványok is, meg minden. Hát nyilván nem lesz olyan, mint az eleje. De mit mond a készülék? Most rányomok. Csináljunk egy tesztet. 295 watt. Na, azért ez már valami. Kár, hogy nincsen két napunk. Az egyik hátulról sütné, a másik meg előről. És így 90 fokba tennénk le úgymond a napelemet, mert annak úgy lenne értelme. 291. Nem rossz ez a technika, maradjunk annyiba, nem rossz. Kár, hogy a hátulját nem fogja soha sütni a nap, illetve hogy hát ilyen kausza napfények, ami vagy 25 wattot ha fog adni, vagy még annyit se. De akkor meg már az elejét nem fogja sütni. De amúgy tetszik, maradjunk annyiba. És akkor most jöjjön valami nem szintetikus teszt, amikor valóban megpróbáljuk felhasználni ezt a teljesítményt, amit ez a napelem így ebben a pozícióban, ilyen körülmények között tud. Lássuk akkor, hogy mit vesz fel a kis erőmű abban az esetben, hogyha oda fókuszál a kamera, szerintem oda fókuszált, 339 wattot tud hasznosítani, 9%-os töltöttség, tehát felveszi a villanyt garantáltan. Hát én azt mondom, hogy ez egy jó érték ebből a szempontból, hogy ez most nem pillanatnyi, hanem valódi teljesítmény. Na de játszunk egy kicsit, mármint azt mondom, hogy mondjuk letakarom a felét a napelemnek, és nézzük meg, hogy akkor mennyit hoz ebből a 339 wattból. Fontos, hogy nem árnyékot akarok így rávetni, mert egy árnyék nem ugyanaz, mint mikor teljesen letakarod. Én most azt fogom szimulálni, hogy csak a feléről csúszott le a hó. Nyilván fele teljesítmény kéne, hogy legyen, de megnézzük. Kétszer mér, egyszer vág alapon. 172 watt, 173. Egész jó, maradjunk annyiba. Akkor nézzünk egy olyat, hogy mondjuk egy cella sor az, ami ki van úgy teljesen takarva, viszont a tetejétől az aljáig úgy rendben van, csak ugye a jobb oldalán úgy odafújta a szél a hót, és jó vastagon ott van mondjuk, vagy csak a felét takarítottuk még le. ...217 watt. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó a diódázás, ugyanis technikailag egy egész sort kitakartunk. A szél most azt mondta, hogy na akkor normalizáld már magadat.
Letakarod a napelemet, hülye vagy? És jogos, de olyan szépen takarta le, hogy egy cella ki van takarva a sarkába. Ez megint egy érdekes tesz, és ott most csak árnyék van, nem teljes kitakarás. 220 watt. Ezt akkor, ha már teszt, legyen még egy olyan, hogy árnyék legyen csak. Így. Mondjuk úgy, hogy az alsó rész az, ami ne dolgozzon. De szerintem így is több lesz, mint a fele. Hát nem több. Ebben az esetben már nem több. Hát egy hajszállal. 197, 98, 200. Még most keresem munkapontot. 217, 20. De szépen emelkedik. Nagyon jó! Maradjunk annyiba, hogy nagyon jó. Na, el is veszem akkor ezt a papírt. Most ugye visszatértünk ugyanabba az állásba, mint mikor nem volt betakarva. Ellenőrizzük vissza az eredményeket. 337, 6, 40. És akkor most jöjjön az a kísérlet, hogy ugye az ajtón, idézőjelbe, némi kis fény azért visszatükröződik, de azért csak jön ott valami kis fény. Van-e ennek a fénynek mondjuk a valóságban 2-3 watt haszna legalább? Teszek oda hátra egy kartonpapírt, hogy ott ne kapjon fényt. De előtte nézzük meg azt, hogy stabil 340 körül meg vagyunk-e. Hát 35, 34, 33. Közben itt elaludt a gép, vagy nem tudom. Fényerőt kicsit lejjebb vette. 36, 35. Hát 40 körül vagyunk, az a lényeg. Úgyhogy akkor betuszkolok oda egy papírt. Most így live. Talán ez pont oda fog férni. Mögé, anélkül, hogy itt bármit kihúznak. Hogy ne kapjon ott fényt, úgymond. Vagy legalábbis minél kevesebbet, mintha tetőre lenne szerelve. Lássuk, hogy így bármi változás van-e. 33, 35, 36. Semmi. Teljesen mindegy, hogy tükröződik ott az ajtó, vagy nem tükröződik. Kicseréltem a napelemet az Astro Energy-re. Szemfülesek már írják is lefele nekem gyakorlatilag, hogy ott ki lett takarva egy ilyen 1,5 négyzetcentiméter a sarkain. Itt meg havas, illetve jeges. Nem tudom letakarni, sehogy sem. Hát nyilván, hogyha majd megolvassza a nap, akkor majd segítünk rajta, de itt azért itt komoly teljesítménykiesés van, maradjunk annyiba. Nem egyenlő egy ennyivel, gyakorlatilag így. Na, annyit takar be a papír. És mit tud a napelem? 350 wattot. Maradjunk annyiba, hogy az a 10 watt, az körülbelül semmi, így a gyakorlatban, egy napelem táblánál. Egyik az más kérdés, ha 100-nál vesszük a 10 wattot, az már kilowatt, de hát 100 napelem tábla. Álmodni merek csak róla én is. Úgyhogy a lényeg az az, hogy jelen pillanatban ennyi besugárzásunk van, tehát hiába van sokkal jobb napelemem, illetve hogy nem tudom most eldönteni, hogy a Topcon a jobb vagy az N-Type, mert igazából teljesen egyformán teljesítenek. Az egy másik kérdéskör, ha ezt megfordítanám, ez nyilván nem termelne semmit, de a teszt kedvéért csak azért is megfordíthatjuk, hogy lássuk, hogy egyáltalán a visszaverődő fényből egy pár wattot tud hasznosítani, vagy sem. Csak azért is. Szóval tehát Astro Energy úgy, hogy ezen a fém ponton tud megtükröződni kicsit a fény. Ha lássuk, hogy valami van. 22 watt, 23 watt. Visszahelyeztem a bifácsiát, hogy ha már egyszer ilyen szépen süt a nap, akkor hadd töltse ezt az erőművet egy kicsit. Nézzünk egy eredményt akkor, még egyszer. Javult itt is az eredmény 365 wattra. Készítettem egy új setupot, egyébként gyönyörű szép naplementének lehetünk tanúi. Nagyon ritka az ilyen. Lényeg az, hogy délfele néz a napelemünk, mintha egy állványon lenne, csak éppenséggel nincsenek útba állványok.
fehér hó van alatta, mintha le lenne fehér kavicsal szórva az egész mindenség. Nézzünk egy eredményt, hogy mit jelent ez a gyakorlatban, amennyiben odafókuszál. 71 wattot jelent. Na jó, most ez egy bifaciál napelem. Természetes, gondolom, hogy ugye a hó miatt van ez a hatalmas nagy teljesítmény, igaz? Takarjuk le. Garantáltan ne termeljen az eleje semmit. 4 watt. Az a nagy helyzet, hogy az én méréseim alapján itt érdemi termelés csak abban az esetben van a hátuljáról, ha azt valódi napfény éri. Ha csak visszaveredő fény, az valószínűleg semmit nem jelent. Na de visszatértünk a 74-73 watt környékéhez. Megpróbálom ezt a kartonpapírt alá tenni valahogy, hogy ne legyen annyi sok visszatükröződő fény. 67 watt. Így nézünk ki. Remélem látszik. 65. Jó, eltávolítom a papírt. Ugyanannyi. Összegezve tehát a méréseim alapján ennek a bifaciál napelemnek akkor van létjogosultsága, hogyha állványra szereljük, és hogyha kelet vagy nyugatra tudjuk azt eltájolni. Egy délre tájolt, állványra szerelt napelem, hát nyáron tud esetleg valamennyi kevés kis watttal többet adni, mint egy normál napelem. Ott viszont kérdéses az, hogy megérte-e többletet adni, mármint több pénzt, azért, hogy kétoldalas legyen. Hogyha viszont be tudjuk szerezni ugyanolyan áron, mint egy egyoldalas napelemet, akkor miért ne címszó alatt? Akkor mindenképpen megéri. Hát remélem, hogy segítség volt ez a választásba. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, a következő videóig is. Na csá!